So last summer, my family and I had the opportunity to visit Germany for the first time. A múlt nyáron a családommal együtt sikerült először meglátogatnunk, vagy ellátogatnunk Németországba. It was a really exciting time for me because Germany is filled with so much history, and I love history. És hát tényleg egy különleges alkalom volt, mert hogy szeretem a történelmet, és hát Németország tele van történelemmel és történetekkel. But if you're familiar with history, you understand that a lot of times the things that we remember the most, the things that become history, are extremely dark events. De mégis, hogyha visszaemlékszünk legalábbis arra a történelemre, amelyre vissza tudunk emlékezni, akkor sokszor azt fedezzük fel a történelemből, hogy annak van elég sok sötét oldala. But the awesome thing about that is that somehow, even out of the darkest times, God tends to make the brightest lights shine. És hát mégis ebben a különleges az, hogy ezekből a nehéz, sötét időkből Isten mégis a világosságot, a fényt fel tudja ragyogtatni. Probably one of the darkest events in the last century in Germany was, of course, the Holocaust. És hát valószínű, hogy a múlt századnak a legsötétebb és legrosszabb eseménye a Németország történetében ez a holokauszt volt. But two of the most influential people in my lives also came out of that time. De hogy ennek dacára mégis ebből az időszakból van két olyan személy, aki rám nagy hatással volt. Dietrich Bonhoeffer and Sophie Scholl. Az egyik ez Dietrich Bonhoeffer, és a másik Sophie Scholl. I'm sure you've probably heard of Dietrich Bonhoeffer, Valószínű, hogy Bonhoefferről még hallottunk, who resisted the German lies and ended up saving a number of Jewish lives. aki ellenállt a náci hazugságoknak, és hát elég sok zsidó embernek az életét sikerült megmentenie, And of course, he was killed for that. és hát nyilván ezért meg is ölték végül. Sophie Scholl, in a similar way, ended up speaking against the Nazis along with her brother and some other young college students. És hát ha hasonló módon Sophie Scholl is a testvérével, meg egyetemista társaikkal ellene szóltak, és ellene mentek a náci propagandának, And she was also killed. és őt is kivégezték. So we understand that following Jesus oftentimes may lead to suffering and death, like we see with Dietrich Bonhoeffer and Sophie Scholl. És hát időnként talán ezt látjuk meg, hogy a Jézus követése az együtt jár szenvedéssel, akár még halállal is, ahogy ez Bonhoeffernek és Sophie-nak az életében megtörtént. But an important question that we have to ask ourselves is, when the time came for them to make that ultimate decision, how did they decide to make that such a difficult choice? És nyilván talán a legnehezebb, vagy a bennünk felmerülő nagy kérdés az az, hogy amikor az emberek megérkeznek ezekhez a döntésekhez, vagy ezekhez a választásokhoz, akkor milyen alapon tudják akár ezt a nagy áldozatot meghozni. And I think the answer for them is that they lived lives that were incarnational. They lived lives following Jesus. És hát nyilván a válaszunk az, hogy úgy élték az életüket, hogy megtestesült bennük a Krisztusi élet, hogy ott volt az ő szívükben, az életükben Krisztus. And if you look at their writings, they even say that. És hogyha a Szentírást nézzük, akkor valami hasonlót fedezünk fel. So tonight I want us to look at what true discipleship is. És hát ma este kicsit erről szeretnék beszélni, hogy mi is az igazi tanítványság. A discipleship that causes us to become incarnations of Christ and able to make those difficult decisions. És hogy ez egy olyan tanítványság, amelyben Jézus bennünk megtestesül, nyilván azért is, hogy ezeket a nehéz döntéseket, amik előttünk állnak, meg tudjuk hozni. So tonight we'll be using the text of Luke 14:25-34. És a ma este felolvasott igénk a Lukács 14-ből lesz, a 25-től 34-ig terjedő versekből. Fogom is olvasni Lukács evangéliuma 14. fejezet 25-től 34-es versig.
Nagy sokaság ment vele, és ő felőjük fordulva így szólt: ha valaki hozzám jön, de nem gyűlöli meg apját, anyját, feleségét, gyermekeit, testvéreit, sőt, még a saját lelkét is, az nem lehet az én tanítványom. Ha valaki nem hordozza maga keresztjét, és nem jön utánam, az nem lehet az én tanítványom. Mert ki az közületek, aki tornyot akar építeni, és nem ül le előbb, és nem számítja ki a költséget, hogy telik-e mindenre a befejezésig. Nehogy miután alapot vetett, de nem tudta befejezni, gúnyolni kezdje mindenki, aki látja, és ezt mondja: ez az ember építkezni kezdett, de nem tudta befejezni. Vagy ha egy király elmegy, hogy harcba bocsátkozik egy másik királlyal, vajon nem ül le előbb, és nem tart-e tanácsot arról, hogy szembeszállhat-e 10 000 élén azzal, aki 20 000-rel jön ellene? Mert ha nem, akkor követséget küld, amikor az még távol van, és megkérdezi a békefeltételeket. Így tehát, aki közületek nem mond le minden vagyonáról, az nem lehet az én tanítványom. Jó a só, de ha elveszti az ízét, hogyan tudják azt visszaadni? Sem a földre, sem a trágyadombra nem való, tehát kidobják. Akinek van füle a hallásra, hallja. So at this time in Jesus' ministry, he's being followed by huge crowds of people. Hát Jézus szolgálatának ebben az időszakában azt olvassuk, azt látjuk, hogy egy hatalmas tömeg, sokaság követi őt, And it's not really surprising that he is because of what he just taught. és hát nem meglepő, hogy kicsoda ő, mert hogy ő éppen magáról beszélt, mert hogy elmondta ezeket. He had just finished telling everybody about a big wedding feast and a banquet that everybody was invited to, even the outcasts. És hát éppen egy olyan példázatról beszélt, ahol Isten egy nagy vacsorát, egy nagy bankettet tartott, és mindenkit meghívtak erre, még azokat is, akik számkivetettek voltak, mindenkit behívtak oda. That was an amazing message that nobody else was preaching, especially not the religious leaders. És hát ez egy különleges üzenet volt, mert hogy a kortárs vallási vezetők és prédikátorok ilyesmiről nem beszéltek, But whenever Jesus gets big crowds following him, he does the exact opposite of what we would do. és hát általában, amikor meg nagy tömeg elkezdi Krisztust követni, ő annak az ellenkezőit teszi ilyenkor, mint amit mi általában tenni szoktunk. He ineffectively makes those crowds smaller. És hát ő ezeket a nagy csoportokat valahogy kis csoporttá zsugorítja. So two of my favorite examples are first, when we think of Jesus walking on the water, Ha emlékeztek, van egy ilyen történet többek között, amikor Jézus a vízen megy, he's actually walking on the water in part to get away from a large group of people. és hát azért, mert hogy ettől a nagy tömegtől menekülni akar, és hát ezért elindul vízen, hogy a tanítványokat utolérje. A group of people who were trying to make him king. Egy olyan csapat elől menekül, akik őt királlyá akarják tenni. And another time when Jesus had large crowds following him, he told them to eat his body and drink his blood. És egy másik ilyen alkalom, amikor ez egy ilyen nagy tömeg körülvette, akkor azokhoz a következő üzenetet fűzte, hogy aki engem akar követni, az egye az én testemet, és igye az én véremet is, hogy ezzel az üzenettel volt irányukba. Making people think you're a cannibal doesn't usually make them want to follow you. És hát az emberek azt gondolták, hogy itt biztos valami fajta kannibalizmusról beszél Jézus, és hát egy csomóan otthagyták, elfordultak tőle. And many left because of that. És emiatt otthagyták Jézust. Here in Luke 14, Jesus is going to do something very similar. És hát itt a Lukás 14-ben Jézus itt megint valami hasonlót fog tenni. He has a big crowd following him, and it's like he says, "Are you sure you really want to follow me?" És mikor ez a nagy sokaság követi őt, akkor odafordul hozzuk, és hát rákérdez erre, hogy ti biztosak vagytok abban, hogy követni akartok engem? And that's the big question for us tonight. What does following Jesus truly mean? Or, as Bonhoeffer said, what is the cost of discipleship? És hát nyilván ez a nagy kérdés, amit Jézus nekünk is feltesz, és tőlünk is megkérdezi, hogy látjuk ennek a tanítványságnak az árát, vagy ahogy ezt Bonhoeffer említette, látjuk-e ennek az értékét, vagy látjuk-e a fizetni valóját mindezért?
So first, in Luke 14, we see that we must change our allegiance if we wish to be a disciple of Jesus. És hát elsősorban allegiance, csapatot? Loyalty. A hűség. Loyalty? Loyalty to the person that you're Ja. with. Igen, meg kell változtatnunk a csapatot nyilván, hogy ki irányába vagyunk hűségesek, és hogyha Jézusnak a tanítványai akarunk lenni, akkor ez az első kérdés, hogy milyen csapathoz leszünk lojálisak, hűségesek. Jesus tells us we need to hate our father and mother, our wife and children, our brothers and sisters. És hát Jézus ilyen furcsa módon azt mondja, hogy gyűlölnünk kell az apánkat, az anyánkat, a feleségünket, a gyermekeinket, még a testvéreinket is. Can you think of anyone else that you love more? El tudsz képzelni olyanokat, akiket te jobban szeretnél? Well, actually, Jesus does think of somebody else. Hát még Jézus azt mondja, hogy igen, van még valami. He says you must even hate yourself. Hát azt mondja, akit a legjobban szeretsz, vagyis önmagadot is gyűlölnöd kell, meg kell gyűlölnöd. Paul says, uses ourselves as an example also in Ephesians. És hát hasonló módon Pál apostol az önszeretetet, vagy az önszeretetet az efézusi levélben is előhozza. He says that husbands are to love their wives as they love their own bodies. És ott Pál apostol azt hozza fel érvként, hogy a férjek úgy kell szeretniük a feleségüket, mint a saját testüket. Paul uses ourselves as an example for love because when we're hungry, we fix that, we eat. When we're in pain, we fix that, we take És care hát of amikor Pál erről az önszeretetről beszél, vagy az öngondoskodásról, akkor nyilván arról beszél, hogy ha éhes vagyok, akkor ezt megoldom, ha fájdalmam van, erre megoldást keresek, tehát hogy gondot viselünk, szeretjük önmagunkat. We know how to love ourselves, but Jesus tells us that we must hate. És hát nyilván mi tudjuk azt, hogy hogyan kell magunkat szeretnünk, de hogy ezzel szemben Jézus azt mondja, hogy meg kell utálnunk magunkat. And that doesn't make much sense if you know the other words of Jesus. Nyilván, hogy nem látjuk az értelmét, hogyha Jézusnak más tanításait is értjük, vagy hallottuk. The rest of the New Testament teaches that if we hate our brother, then we're a murderer. Mert hogy más helyén meg Jézus azt tanítja a hegyi beszédbe, hogy ha valaki gyűlöli a fele barátját, akkor ez gyilkossággal felér. Szóval, hogy akkor most mit kell csinálni? And if we hate, we don't know God, and God is not in us. És hogyha gyűlölet van a szívünkben, egy szeretetlenség, akkor nem ismerjük Istent, és gyűlöljük Istent is, meg mindent, szóval, hogy ez így nincs a helyén. So Jesus has to mean something else when he says that we need to hate. És hát valószínű, hogy mikor erre az igeversre gondol Jézus, itt valami egyébre kell gondolnunk, mert hogy ő is egyébre gondolt, mint arra, amit így a parancsolattal ellentétes. Just a chapter and a half later, Luke clarifies what this idea of hate means. És egy másfél fejezettel később ezt le is tisztázza Lukács, hogy ez a gyűlölet konkrétan, vagy pontosabban mit is jelent, amikor meg kell gyűlölnünk ugye a felsoroltakat. In Luke 16:13, he says, "No one can serve two masters, A Lukács 16-13-ban azt mondja, hogy egy szolga sem szolgálhat két úrnak, did you read the whole thing? mert vagy az egyiket gyűlöli, és a másikat szereti, vagy az egyikhez ragaszkodik, a másikat megveti. Nem szolgálhatok Istennek és a mammonnak. So Jesus isn't telling us that we need to hate ourselves or our families emotionally with anger. És hát itt Jézus, amit talán meg kell értenünk, hogy nem arra tanít, hogy most érzelmileg gyűlölettel legyünk ezekkel az emberekkel szembe, He's using hate as a comparison. hanem ő itt a gyűlöletet, mint egy hasonlatot használja, egy összehasonlítást. We follow and love Jesus so much, it's almost as if we hated. Hogy a Jézus követése és a Jézus után való menetel, az iránta való szeretet, az olyan kell legyen, hogy mintha szinte minden más egyebet gyűlölnénk. This hatred isn't a violent anger,
but it's a change of our soul, our only allegiance. Ez nem egy erőszakos érzelem, hanem igazából ez egy baráti kör, vagy egy kapcsolatnak a választása, ilyen értelemben egy kapcsolódás Krisztushoz. So we could stop there. It would already be a very difficult thing to do, right? To change your allegiance all the way. És hát ha már csak itt megállnánk, ez se lenne semmi, mert hogy tényleg el lehetne gondolkozni ezen, hogy milyen társaságot választunk, hogy milyen csapattal megyünk tovább, ki irányába vagyunk hűségesek. But Jesus tells us something else that we must do to be his disciple. De hogy emellett még Jézus mond valamit, ami segít abban, hogy tényleg tanítvánnyá váljunk. We must bear our crosses and bear them continuously if we wish to be a disciple of Jesus. Ez azt jelenti, hogy fel kell vennünk, és arra utal, hogy fel kell vennünk a keresztünket, és hordoznunk kell, valóban az ő tanítványai akarunk lennünk. So what does that mean, though, to bear our cross? Na, mi lehet ez még, ez a keresztnek a hordozása? Some people think that that means you have to be a martyr for Jesus. You have to be killed for your faith or persecuted. Van, aki ezt úgy értelmezi, hogy ez egyenesen azt jelenti, hogy te akkor ezért meg kell legyél ölve, a hitedért támadva és üldözve legyél, hogy te meg kell halj Krisztusért, ez ezt jelenti valószínű. And some think that any pain or suffering that you have counts as bearing your cross. Más meg azt gondolja, hogy bármiféle szenvedés, ami ér, fájdalom, ami éri a te szívedet, ez nem más, mint ez a kínlódás, a szenvedés, ez a keresztnek a hordozása. But again, I think Luke helps to clarify what Jesus means when he says cross. Úgy gondolom, hogy továbbra is Lukács ebben segít, hogy letisztázza, hogy ebben a keresztben mit kell gondolnunk, vagy mire kell tekintenünk. In Luke 9, 23 and 24, Jesus said, whoever wants to be his disciple must deny themselves and take up their cross daily. És hát a Lukács 9-ben olvasunk erről a 23-as és 24-es versekben, ahol azt írja, hogy ha valaki én utánam akar jönni, tagadja meg magát, vegye fel naponként a keresztjét, kövessen engem, mert aki meg akarja menteni az életét, elveszti, aki pedig elveszti az életét, én értem, megmenti azt. So Luke here shows us that bearing our cross means denying ourselves and denying ourselves daily. És hát itt azt mondja, hogy a kereszt felvétele ez az önmagunknak a megtagadása, és hogy ez egy naponkénti, egy egymás után következő sorozatos felvállalás. It's something that happens continuously. Egy valami olyan, ami folyamatosan történik. You can just imagine, if you wanted to climb Mount Everest, El tudod képzelni, hogyha Mount Everestre fel szeretnél menni, you'd have to hire a guide to lead you there and to help you. akkor valószínű valakit kéne alkalmazza, aki téged elvezet ezeken az ösvényeken, meg a sziklákon. Can you imagine saying to your guide, you go on ahead, I'll catch up. El tudod képzelni, hogy azt mondod ennek a vezetőnek, hogy te menj előre, aztán majd én utolérlek. How long would he walk ahead of you before you were in serious trouble? Körülbelül milyen messze kéne az illető ott elmenjen előtted, hogy te komoly problémába kerülj. It's the same thing when Jesus tells us to follow him and bear our crosses daily. És hát valahogy ugyanez van, amikor azt kérjük Jézus, illetve azt kéri Jézus tőlünk, hogy vegyük fel minden nap a keresztünket, és vigyük ezt, hordozzuk. He's telling us this not in reference to going and playing in the park, but in reference to the very steep ascent of life and the difficulties that come with it. És hát nyilván látnunk kell, hogy itt nem egy parkba való sétára hív, hanem ez egy kemény kapaszkodó, egy nehézség, az élet terheiben való előrehaladás irányába hív. It's a call for us to have a continuous revolution. És hát egy folyamatos forradalomra, belső forradalomra hív bennünket. There's a funny story from the American Revolution. Az amerikai polgárháborúból van egy vicces történet, where there was this one soldier who wanted to make a name for himself. He wanted to go out and fight in battle. és hát volt egy katona, aki gondolta, hogy nagy hírnevet szerez magának,
és hát, hogy előre rohan a csatatéren, és hát majd ő aztán harcol, és majd mindenki fogja őt látni. But the general had other important jobs for him to do and needed him to not fight back. De a tábornoknak valami más terve volt vele, úgyhogy nem mehetett ki a frontvonalra, a harcszére, mind más feladatokkal látta el, és azzal bízta meg. And they argued back and forth until one day the general said, "Young man, dying is easy, living is harder." Egy alkalommal a tábornok azt mondta, hogy figyelj, de fiatalember, értse meg, meghalni könnyű, de élni sokkal nehezebb. Anyone can die for the right cause. Hát jó ügyért talán mindenki meg tudna halni, oda tudna adni az életét. But to live with passion and perseverance day after day after day, De hogy lánggal és odaadással naponta élni, és egyik nap után, a másik nap után, és a következőn is, it's impossible. hát ez szinte lehetetlen. But that's what Jesus calls us to. De hogy ez az, amit Jézus okoz, és amire hív minket. To change our allegiances and to deny ourselves daily. Mert hogy erre hív, hogy cseréljük ki a tábort, melyik csapatba játszunk, és hát naponta halljunk meg önmagunknak, naponta válasszuk őt. You see why Jesus isn't so good with crowds? Úgyhogy most már látjátok, hogy Jézus ezekkel a nagy tömegekkel még nincs jóba, But he's not done. de hát ő még nem fejezte ezt be. He tells us there's one more thing that we have to do. Nem csak ennyi, hanem még van egy dolog, amit meg kellene tenni. Not the easiest one on the list. És hát valószínű a listán ez nem a legkönnyebb. He tells us that we have to renounce everything. Nem azt mondja, hogy le kell mondanunk mindenről. In verse 33, A 33. versben, Jesus uses an important word, therefore. a 33. versben ő használ egy nagyon fontos szót, az annak okáért, And that therefore tells you that what came before is going to be important to understanding what Jesus is about to say. ami azt jelenti nyilván, hogy az előzőkben elhangzottak is fontosak, hogy megértsük mindazt, amit most mondani fog. So Jesus just gave two illustrations. És hát Jézus igazából két illusztrációt ad. He said, if you're going to go out and build a tower, and you build the foundation, and then find out you can't finish it because you don't have enough money, Mert azt mondja az egyik kis példázatban, hogyha valaki el akar készíteni egy tornyot, neki áll ennek a toronyépítésnek, de előtte nem méri fel ennek a költségeit, and you're a fool, and people are going to mock you. és nem is tudja emiatt befejezni, akkor nyilván az emberek bolondnak fogják titulálni, és hát ki fogják nevetni ezért, hogy neki kezdett valaminek, de nem mérte fel, hogy mibe kerül. And if you're a king and you see an enemy army approaching, És hogy a király vagy, és látod, hogy egy ellenséges hadtest érkezik veletek szembe, and you don't count how many soldiers they have, és ha gyorsan nem futtatod meg, hogy hány katonájuk is van nekük, you're a fool to go out and fight him instead of making peace. hát akkor bolond vagy, mert hogy kimész oda vele harcolni, ahelyett, hogy inkább békét kötni, meg kiderült, hogy ők többen vannak. So Jesus had just contrasted wisdom and foolishness. És itt Jézus ellentétbe állítja a bölcsességet a bolondsággal, vagy butasággal. And says, therefore, any one of you who does not renounce all that he has cannot be my disciple. És ekkor mondja Jézus, hogy ezért, ha valaki nem mond le mindenéről, amivel rendelkezik, az nem lehet az ő tanítványa a 33. versben. Here, Jesus doesn't leave anything out. Just in case you thought, well, I can keep this, he says everything. És hát nyilván itt, mikor Jézus azt mondja, hogy minden, akkor lehet, hogy az eszedbe úgy megfut, hogy hát azért egy-két dolgot még úgy félre tudnék tenni magamnak. Jézus azt mondja, hogy mindenéről az ember le kell mondjon. Who can meet such demands? Hát ki tud ezeknek az elvárásoknak megfelelni? Nobody. Senki. But if you know Jesus, he always gives us hope. De ha ismered Jézust, akkor mégis ő mindig reménységet ad. Right after Jesus tells the crowds these very, very hard teachings, És miután ennek a sok embernek ezeket az igen nehéz tanításokat elmondta, he talks about salt.
akkor a sóról kezd beszélni. Right? And that doesn't really seem to go with what Jesus just said. And a lot of Bibles actually separate those verses from the verses that just came before. És hát egy picit úgy tűnik, mintha ez a mondani valója nem igazán passzolna a korábbi gondolatokhoz. Vannak olyan bibliafordítások, ahol legalább egy gondolatjel erejéig, de tovább tolják, hogy nem ahhoz a gondolatkörhöz tartozik ez az igevers. But I really think you need to keep these to make the passage have hope and to make much sense. De mégis látom, hogy ennek a két versnek ott van a helye az előzőleg elhangzottakban, mert hogy megadja az értelmét az egész történetnek. Jesus just told us all of these things to renounce, our families, ourselves, and everything. És hát ugye Jézus korábban ezt mondta, hogy akkor adjunk fel mindent, vagy mondjunk le mindenről, a családról, a gyerekekről, önmagunkról is. But now Jesus tells us something, our saltiness. De most Jézus valami olyanról beszél, amit meg nem kell feladnunk. És hát ez a sósságot nem kell feladni. Now, I always thought that this idea of saltiness was about taste. Én mikor a sósságról hallottam, vagy ezt az igerészt olvastam, mindig úgy gondoltam, hogy itt az ízlésről van szó, az ízesítés szempontjából. And that's because I've always read the Matthew passage, but also I don't know if it's the same in Hungarian, but in English it uses the word taste. Mert hogy nyilván a fordítás is ízről beszél, és az angol fordítás is erről a fajta ízleléses ízről beszél, és hogy nálunk is valóban ez valószínű, hogy így van, tehát ahogy ő mondja. But if you read Luke, he says the salt becomes no good for the soil or for the manure pile. De hogy itt, amit mond, azt mondja, hogy itt ez a só, ez nem lesz jó arra se, hogy kitegyék a szántóföldre, de arra se, hogy a trágyadombra tegyék. He's not talking about taste, he's talking about salt for agricultural purposes. És hát itt valahogy egy kicsit olyan, mintha nem az ízesítéses sóról beszélne, hanem valami fajta mezőgazdasági felhasználás szempontjából közelíteni ezt meg. So you could do a whole scientific lecture on the effects of salt for the soil. És hát elég bonyolult tudományos dolgozatot készíthetünk arról, hogy milyen hatással van a nátriumklorid a földre, a talajra. Just know that historically, many cultures, and even today, still use salt for the soil. De hogy kulturálisan a történelem során is nagyon sok helyen használták a sót, és valóban a földművelésnek a része volt. So Jesus is declaring that the salt must not lose its saltiness or the ability to facilitate growth. És hát nyilván itt valahogy, mintha a só abból a megközelítésből lenne, hogy ne veszítse el a só az ízét, vagy azt a képességét, ami a növekedést elősegíti. Tehát a táp oldaláról megközelítve. And if you look at the Greek, this is even more clear because the word that Jesus uses for taste, or that Luke writes taste, És hogyha a görög nyelven megnézzük, itt érdekes módon, hogy ez a szó a görög nyelven, amit használ itt az ízre, is maras, from where we get the English word moron. a maras, ami aztán az angol szavunkból, You know, morán, fool. bolondot jelent? Morán, igen, yes, da. Okay. I will find you. Always fool. Yes, I find it always fool. Okay, perfect. So, yeah, Jesus is telling us that the salt must not become foolish. És hát kicsit olyan, mintha az volna, hogy a só az ne legyen bolondá. Tehát ez a moros, amit használ a görögben, ez ilyen értelemben használja. If the salt becomes foolish, how can it ever be restored? És hát, hogyha a só úgymond bolondsággá lesz, akkor hogy lehet ezt vissza helyrehozni, helyreigazítani? So that's a hard question because Jesus said, renounce your family, renounce yourself, renounce everything, and if you don't, you're a fool. És hát egy kicsit azt mondja Jézus, hogy lemondja a családodról, férjed, feleség, gyerekedről, mindenedről, önmagadról is,
Ha nem teszed ezt, akkor te bolondá leszel. And if you're a fool, how can you be restored? És ha bolond vagy, akkor hogy fogsz ebből a helyzetből kikerülni? We can't. Hát nem tudunk kikerülni belőle. But I already told you, with Jesus, there is hope. De ahogy mondtam, Jézussal mégis van reménység. In the very first verse of chapter 15, the very next verse, the religious leaders are telling Jesus, you're eating with you're with all these tax collectors and sinners, this manure of the earth. És hát az egyik versben ott a tanítók, a farizeusok és írástudók megszidják Jézust, hogy mindenféle bűnös emberekkel, meg ilyen furcsa, kivetett emberekkel kapcsolatot tart, velük eszik, együtt van, egyáltalán miért tárgyal velük. What is Jesus doing to the ground? He's salting it. De hogy ő mit csinál ezen a földön, nyilván úgymond sózza ezt a földet, He's salting the soil and the manure of the earth. és hát ő ezt teszi, sózza a földbe, teszi bele azt, ami oda jár. Now Luke doesn't actually tell us who the salt is, if it's us. És hát Lukács arról is beszél, hogy ki ez a só, és hogy nyilván itt a só itt ránk vonatkozik személyekre. Matthew says that you are the salt. Máténál úgy mondja, hogy ti vagytok a föld sója. Mark says that we are to have salt in us. Márknál úgy fogalmazza, hogy a só bennünk van, which is a little bit like John 15, where it says, I am the vine, you are the branches. és hát egy kicsit hasonlít ahhoz, amikor a János 15-ben mondja Jézus, hogy én vagyok a szőlőtő, és ti vagytok a szőlővesszők. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. És hogyha ti bennem maradtok, és én ti bennetek, akkor még több gyümölcsöt fogtok teremni. So a lot of people hearing this about salt and not becoming foolish will think to themselves, I need to grasp, I need to try harder and harder and harder. És hát amikor az emberek nem akarják elveszíteni az ő sósságukat, nem akarnak az emberek bolondá lenni ilyen értelemben, akkor az emberekben van egy teljesítmény kényszer, ami előjön, és keményebben, és erőteljesebben, és határozottan, és belehúznak egy kicsit, vagy legalábbis ezt próbálják. I need to try harder to be salt. És hát még keményebben kell próbálkoznom ahhoz, hogy sóvá legyek. And Jesus says, saltiness can't be restored. Jézus azt mondja, a sósságot nem lehet visszaadni. But what's really beautiful about Luke's telling of Jesus' words here De hogy ami tényleg itt különleges Lukásnál, amit Jézus mond ezekkel kapcsolatosan, is that the very next set of stories, right after Jesus says that the salt can't be restored, hogy közvetlen a következő történet, miután ő elmondja, hogy ugye a só, ha elveszíti az ízét, akkor ezt nem lehet visszaadni, elmegy belőle, is the story of three things that are lost. az 3 elveszett dolognak a története az, ami ezután következik. Which seem impossible to be restored. Amit szinte lehetetlen helyrehozni, vagy megtalálni. One lost sheep out of 100, who's going to go look for that? Hát például ott van ebből a 100-ból egy elveszett tyú, meg ki a csoda fog érte menni és keresgélni. A lost coin? How are you ever going to find that small of a thing? Egy kicsi apró pénzecskét, ami elgurult, ki fog azzal foglalkozni, hogy ezt megkeresse? And one lost son who's gone the way of the world, what hope is there for him? És egy olyan fiú, amelyik elmegy a világba és eltékozolja az életét, ki fog egy ilyen utána nyúlni? Jesus shows us that he is the salt that salts the earth and the manure piles. És hát igazából itt Jézus mutatja meg, hogy ő az a só, aki megsózza ezt a világot, aki az ízét visszaadja ennek. I can't hold on to my saltiness. I need to have my saltiness restored from the outside. Hogy a saját sós ízemet nem tudom megtartani és megőrizni, nem én kívülről, felülről kell legyek helyreállítva, onnan kell legyen az én sósságom. My prayer for us tonight is two things. És hát ma este 2 kérésem vagy imádságom van számunkra. First, we should count the cost of discipleship and understand what Jesus tells us that cost is.
Az első az, hogy megértsük, hogy mibe kerül a mi tanítványi voltunk. Hogy felfogjuk ennek az értékét, a költségét, a velejáróit. It's changing of allegiance. It's the denying of ourselves. And Ez az első, hogy megváltoztatni a csapatot, melyik csapatban kihez tartozok, kihez vagyok hűséges és lojális. and the Second one. renunciation of deny ourselves Az önmegtagadás, a második és a harmadik pedig and renounce all things. lemondani mindenről. But the second thing is, De a második dolog, when the saltiness starts leaching out of your lives, hogyha úgy érzed, hogy a sóságnak az íze kezd az életedből elhalványulni, remember that your hope isn't clinging on to that saltiness. akkor meg kell látnod, hogy nem ehhez a sósághoz való kapaszkodásod, és van a megoldás, hogy most megpróbálod akkor menteni a mentetőt, But in being salted anew each day from the source. hanem hogy a só forrásából, Krisztusból naponta legyél megsózva, hogy Isten tápláljon téged felülről. So allow Jesus to salt your lives. Engedd, hogy Jézus az életedet tegye ízessé. Let's pray. Imádkozzunk. Istenünk, köszönjük a te kegyelmedet, és hálát adunk azért, hogy a te felhívásod nem ad helyet a fél szívűségnek, hogy valamennyire félszívvel, fél erőlködéssel vagy próbálkozással legyünk. Köszönjük, hogy te mindent kérsz, mert te a kereszten tényleg mindent adtál. Teljes volt a megváltás, teljes volt az a munka, amit te elvégeztél, nem félig haltál meg, hogy mi félszívvel kövessünk. Köszönjük, hogy teljesen azért, hogy veled együtt a te halálodban egyesüljünk, és a te feltámadásodban is egyek tudjunk lenni. Köszönjük, hogy te adod vissza az ízét az életünknek, és kérünk, hogy a te áldásod sójával sóz meg bennünket, a te drága igéddel tisztogass, táplálj bennünket. Kérünk, hogy könyörülj, és ugyanakkor pedig segíts újra és újra látni, hogy melyik táborba tartozunk, mi kikkel akarunk tovább menni, a világ fiaival, vagy az Isten gyermekeivel. Kérlek és kérünk mindannyian, Úrunk, hogy hadd tudjuk felmérni ennek a költségét, hogy lássuk, hogy valóban kereszténynek lenni, ez azt jelenti, hogy te vagy az első helyen. Azt jelenti, hogy továbbra is te maradsz, és az életünk minden pillanatában te vagy, és te maradsz az első helyen. Ó, kérünk, hogy hadd tudjuk ezt látni. Kérünk, hogy áld meg esténket, áld meg igédet a szívünkbe, hogy valóban táplálni tudjon. Szentelj meg mindannyiunkat Krisztus Jézus érdemért, Istenünk. Amen. Thank you very much. Köszönjük szépen Dereknek a szolgálatot.